Sziasztok! Egy újabb videóval készültem nektek. Nagyon örülök, hogy olyan sokan kommentáltatok a videóim alá, illetve támogattatok, bíztatok és írtatok sok privát üzenetet, ezért úgy gondoltam, hogy készítek egy ismerj meg videót. Nagyon sokan írtatok és kérdeztetek privát üzenetben, ezeket összegyűjtöttem, és 24 kérdést raktam össze, vagy írtam össze a telefonomba, és itt ezeket fogom felolvasni, és válaszolni rájuk. Első kérdés, hol születtél? Baranya megyében születtem, Siklóson, egy csodás kisvárosban. Itt nőttem fel, és itt is tanultam sokáig, ezután költöztünk máshova. Második kérdés, jelenleg melyik városban élsz? Jelenleg Siófokon élek, a Balatonparttól nem messze, és az nagyon szuper, hiszen bármikor lesétálhatok a partra a többiekkel, illetve nyáron itt vannak a legjobb szórakozóhelyek, de nem sokat mászkálok, hiszen azért nyáron elég sokat dolgozom. Harmadik kérdés, van-e testvéred? Igen, van, egy húgom, Jennifernek hívják, és 16 éves, akit nagyon szeretek, viszont nem együtt élünk, és ez így nem a legjobb, de azért próbálunk a lehető legtöbbet találkozni egymással. Negyedik kérdés, egyedül élsz el? Nagyon sokszor költöztem már Siklósról Simontornyára, Simontornyáról Siófokra, ezért itt albérletben élek rokonokkal, nagynénémékkel, így nem volt célszerű a sok költözés miatt egy lakást venni. Ötödik kérdés, mit tanulsz vagy tanultál? Már általános iskola után fodrász szerettem volna lenni, hiszen mindig szerettem volna emberekkel foglalkozni, illetve a kreativitás miatt, viszont másként alakultak a dolgok, így elköltöztünk, ezért először érettségiztem, gimnazista voltam, és csak ezután mentem Siófokra, vagy jöttem Siófokra fodrásziskolába tanulni, amit 2 év alatt tudtam elvégezni érettségi után. Hatodik kérdés, mit dolgozol? Jelenleg fodrászként dolgozom, Siófokon, egy csodás kis üzletben, csodás emberekkel. Hetedik kérdés, milyen színű a szemed? Ahogy láthatjátok, világos barnás, zöldes szemem van. Nyolcadik kérdés, milyen típusú bőröd van? Sajnos nagyon zsírosodásra hajlamos bőröm van, főleg itt a T-vonalban, úgyhogy ezt nem nagyon szeretem, de próbálom mattosító krémekkel, illetve porpuderrel fixálni, hogy ne csillogjon úgy ki az arcom. A többi bőrfelületemen pedig annyira nem vettem észre, hogy olyan zsírosodásra hajlamos lenne, inkább mondom az arcom. 9. kérdés, mi a hobbid? Nagyon szeretek barkácsolni, dekorálni, kreatív dolgokat készíteni, ilyen például a sminkjeimhez, amiket készítek, kiegészítőket, vagy az otthoni lakásdekorációk, asztaldíszek, ablakdíszek. 10. kérdés, tél vagy nyár? Úgy gondolom, mindkettőnek megvan a maga szépsége, viszont én inkább ősz és tavaszpárti vagyok. Jobban szeretem az ősz és a tavasz hangulatát, a fényeket, az illatokat, a virágzást, úgyhogy inkább a tavasz és az ősz. 11. kérdés, tea vagy kávé? Ahogy mondtam is az előző kérdésben, hogy nem annyira vagyok télpárti, viszont a teát választom, hiszen egy jó bögre meleg teával bekuckózva, gondolom ti is vagytok így, sokkal könnyebb átvészelni a hideg téli napokat vagy estéket. 12. kérdés, mennyi idő alatt készülsz el reggelente? Ez nagyon változó, hogyha nagyon korán megyek dolgozni, és rohanás van, gondolom ti is vagytok így sokan, akkor csak gyors összekapom magam, és szaladok dolgozni a fodrászatban, viszont ha délutános műszakban vagyok, és 11-re jön az első vendégem, akkor van több idő magamra elkészülni. 13. kérdés, mi a kedvenc színed? 2 kedvenc színem van, a fekete, illetve a kék. Következő kérdés, mi a kedvenc könyved? Nagyon szeretek olvasni, viszont az utóbbi időben nem sok időm volt olvasásra, viszont 2 kedvenc könyvem van. Egyik az Ethan és Carter, a másik pedig Kereszt a szekrényben. Nagyon tanulságos történetek, többször elolvastam őket, és tényleg sokszor magamra ismertem bennük. Következő, mi volt a legmesszebbik hely, ahol eljutottál? Igazából nem sok helyen jártam még, Lengyelországban és Németországban, viszont Lengyelország volt a legmesszebbik, amihez egy csodás emlék fűződik. Egy kedves kis csapattal, jó barátokkal utaztunk el Zakopánére egy adventi vásárban, ahol 3 napot töltöttünk el, nagyon jól éreztem magam. 16. kérdés, mit változtatnál meg magadon, ha tehetnéd? Lehet, hogy közületek is van olyan, aki nincs megbékélve az órával, hát én sem, ezért érik már egy plastikai műtét, viszont ne gondoljátok, hogy Michael Jackson nyomdokaiba lépek. Következő kérdés, mozi vagy séta? Mindenképp a séta, nagyon szeretek természetben, szabadban lenni, pláne hogyha itt Siófokban, itt a Balatonpart is, bármikor le tudunk menni a többiekkel, akár piknikezni, akár erdőtúrára, régen szüleimmel nagyon sokat jártunk, ilyen
termésbeszerző körútra, hiszen anyával ugye sokat dekoráltunk, és mindig mentünk, jártuk az erdőket Harkányban, Pécsen, és ott tudtuk beszerezni a legjobb dobozokat, makkokat, és minden egyéb kelléket az őszi dekorációinkhoz. Úgyhogy a séta mindenképp, de akár a barátokkal is esténként egy jó séta, egy hideg limonádéval a nyári estéken, mindenképp. Következő, van-e háziállatod? Jelenleg nincs háziállatom, nagyon sokáig volt akváriumom, viszont a költözések során el kellett ajándékoznom, mert nem tudtam, hogy hordani, vinni magammal, illetve volt csincsillám is 2, őket is nagyon szerettem, viszont, hogyha hazautazom anyáékhoz, ott van 2 csau-csau, kis macska, úgyhogy ott tudok velük foglalkozni. És ezt még el kell mondanom, hogy akikkel élek nagy rokonokkal, nagynéném kitalálta, hogy most szeretne kis macskát, és már nagy bevásárlást csinál, úgyhogy hamarosan új családtaggal bővülünk az albérletben egy kis cicával. 19. kérdés, mi a kedvenc filmem? 2 kedvenc filmem van, egymástól eltérő 2 film, méghozzá a Lehetetlen, ami egy drámai, nagyon megható film, illetve a Feketék-fehéren, amit szerintem a legtöbb ember ismer, azon lehet a legtöbbet nevetni, én úgy vagyok vele, és bármikor meg tudom nézni, akármikor látom a tévében, soha nem unom meg. A Lehetetlen pedig egy drámai, megható film, tényleg ajánlom mindenkinek, érdemes megnézni. Én minden egyes alkalommal, amikor megnéztem, elérzékenyültem rajta. Következő kérdés, társaságkedvelő ember vagy-e? Igen, mindenképp, hiszen a munkámból kifolyólag is rengeteg emberrel vagyok körülvéve, nagyon szeretek emberekkel foglalkozni, mint mondtam is, illetve szeretek új embereket megismerni, új barátságokra szert tenni, illetve ha egy új társaságba kerülök, ott is könnyen feloldódom. 21-es kérdés, mitől félsz a legjobban? A bezártságtól, pláne hogy ez sötétséggel párosul, úgyhogy kérlek, ne zárjatok be egy sötét szekrénybe. Következő kérdés, mióta sminkeled magad? Ez 2 részből áll, van a hétköznapi smink, amit viselek a mindennapokban, illetve van a kreatív smink, amit viszont fotókra vagy videókra készítek. Igazság szerint gimnazista korom óta sminkelem magam, de akkor még csak így bulikba, vagy hogyha olyan eseményre mentünk, de akkor is a szemöldökömet, például először a szemöldökömet kezdtem el sminkelni, aztán alapozót használtam, majd egyre több dolgot. Illetve, mikor fodrásziskolába kerültem, akkor elkezdtem erőteljesebben használni kontúrozót, bronzosítót, highlightert, mindent, ami úgy tényleg megtetszett. Viszont ezeket a nagyon kreatív sminkeket, amiket Instagramra is mostanában feltöltök, ezeket tavaly szeptember-október óta kezdtem el így először megcsinálni magamon, akkor feltettem őket, és azóta folyamatosan készítem. Viszont én nem végeztem sminkiskolát, sem sminktanfolyamot, hanem autodidakta módon készítem el a sminkeimet, így mindig magamon kísérletezem, vagy magamon tesztelem a legújabb dolgokat, vagy a technikákat, amiket szeretnék kipróbálni. Utolsó előtti kérdés, mi inspirált arra, hogy sminkelj? Igazság szerint nagyon régóta, azaz 12 éves korom óta érdeklődöm a smink és a fodrászat iránt, hiszen anyát mindig kísértem gyerekként már fodrászatba, műkörmöshöz, sminkeshez, sőt, még talán szemöldökszedésre is elkísértem, tehát minden olyan dologra, ami érdekel, direkt úgy kérte az időpontot, lehet kicsit vicces, hogy miután végzem a suliban, akkor mehessek vele, hiszen én is sok ötletet adtam neki, bármilyen téren. És igazából ez inspirált arra, hogy én is ezekkel szeretnék foglalkozni, annyira megragadtak bennem ezek a dolgok, illetve minden nyarat gyerekként unokanővéreméknél töltöttem Simontornyán, és ott nagyon sok lánybarátra tettem szert, illetve a rokonságra, és egyre többen megengedték, hogy rajtuk gyakoroljak, sminkelgessek, összedobták a pénzt sokan csajok, vettek egy műkörmöskészletet, és akkor mindig én építettem. Hát hadd ne kelljen mondanom, hogy utáltam mindig az építés és a reszelés részét, majd leszakadt mindig a csuklóm, viszont a dekorálás részét azt soha nem utáltam, soha nem untam meg, ha kellett, akkor 100 kristályjal kiraktam a lányok körmét. Itt is látszik, hogy inkább a kreatívabb része fogott meg ebben az egészben. Illetve az is inspirált, hogy sminkeljek, hogy miután lett Instagramom, egyre több képet láttam sminkelt férfiakról, hogy ők is sokan felvállalják azt, hogy ők szeretnek sminkben lenni, és ezzel is el szeretném mondani, hogy igazából ez a tevékenység az, ami engem érdekel, vagy ami tényleg ki tudja belőlem hozni a legtöbb kreativitást, és meg tudom benne mutatni azt, hogy mire vagyok képes. Illetve, hogy a sminkelés az nem a női-férfi nem megbélyegzéséről szól, hanem a kreativitásról, hogy merjünk önmagunk lenni, és merjünk kreatívan hozzáállni a dolgokhoz.
Utolsó kérdés, ki a példaképed és miért? Egyetlen példaképen van a nagymamám, aki már sajnos nincs köztünk, viszont őt idézve, Csabi, mindig tanulj és tégy önmagad. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek a videómat és itt voltatok velem. Köszönöm, hogy kérdeztetek és örülök, hogy válaszolhattam. Ha esetleg még lenne kérdésetek, írjatok és mindenképp válaszolok. Sziasztok!